találkozók azt hiszik, hogy egy forgatáson veszünk részt, holott felgyújtjuk a pajtát, elengedünk egy lovat, és még egy balesetet is fogunk imitálni. Badikát szabadjára engedjük, és kíváncsiak vagyunk, hogy mennyi időbe telik a csapatnak befogni őt. Zoli rosszul lesz, és össze fog esni. Most két már be van készítve, meglátjuk a csapatnak, mennyi idő alatt sikerül eloltani a tüzet. Füstő van. Na, szóval. Mi a Nézd már, úristen, tűz van! Ez nem söprés, Eszti. Vigyázzatok! Mindenki lépés, lájkenj el belülről! Ne érezted újra! Jézusom! Ó, Isten! Nem akarom csinálni! Nem is kell mondanod. Jó, leszette a kislányt a lóról. Oké. Keressük meg Babit. Csak lassan közelíts felé, ne siettesd!